Ez egy örök téma, és mindenki foglalkozik vele. De senki sem tudja, hogy valójában hogyan is kellene elérni a lapos hasat. Nem az edzőteremben készül a lapos has, hanem a konyhában és a bevásárlóközpontokban, a boltokban, az ágyban. Tök őszintén az ágyban, mert hogyha nem alszol eleget, akkor teljesen mindegy, hogy mennyire jól eszel, mennyire sokat mozogsz, hány felülést csinálsz, mert nem fog igazán hatni semmi sem. Értelemszerűen fogyni kalóriadeficittel lehet, de nem mindegy, hogy a kalóriadeficitet hogyan csinálod, vagy hogy a makrotápanyagokat hogyan osztod föl. Szóval, hogyha valaki leragadott, ugye 0. lépésként a kalóriadeficitnél, akkor ott el fog csúszni minden. Ha nem veszed figyelembe a makrotápanyagokat, akkor nem lesz lapos hasad, főleg akkor, hogyha hormon problémáid vannak, PMOS, inzulinrezisztencia, pajzsmirigy, bármilyen probléma, alul-fölülműködés vagy Hashimoto. Akkor sem lesz lapos hasad, hogyha kalóriadeficitben vagy, de valamilyen ételérzékenységed vagy allergiád van. Akkor sem lesz lapos hasad, hogyha magas a kortizol szinted és keveset alszol. Akkor sem lesz lapos hasad, kevés folyadékot iszol, sőt, akkor sem lesz lapos hasad, hogyha nem tartod megfelelően a korizmaidat. Ha szeretnél fogyni és formásodni egészségesen és tartósan, jó-effektus nélkül, túlevések nélkül, akkor a profilomon lévő linkre kattintva töltsd ki a kérdőívet, és pár napon belül felveszem veled a kapcsolatot. Fogok neked segíteni.